azaz. Aztán a kezelet is. Aztán a kezelet is. Nézd oda, ahol ütsz, ahol rúgsz. Balázs. Már megvan. Hát Gyula. Igen. Menj a kéz, Balázs. Használd a lábadat is. Menj a kéz, Balázs, gyere, védd a fejed. Használd a tolót. Úgy ül. Menj utána a kéz egyből. Gyere, Balázs. Menj a Máigerit szépen, menj a Máigerit. Menj a kéz. Gyerünk Balázs. Hogy van? Menj a kéz, tedd fel a kezed, emeld fel a kezed. Ja. Ez már ring, látod ringbunyó? Ja. Jó, nem? Tedd fel a kezed, úgy. És utána akkor közel mész a kézzel. Menj a kéz, zárj össze. Tedd fel a kezed. Na, az már full. Elfáradt. Seggőn is menni a levegőt. Ja. Nyugodtan, ne add ki magad annyira. Nyugodtan. Gyerünk, még megy. Nyugodtan. Megütöd, ott hagyod. Bali, használd a lábat is. Nem kell erőködjél, nem kell. Így hagyd ott. Így van. Gyere, Bozsi, végre felszólítál. Mi van, elfáradtál? Most lesz még? Ezen dobni nem olyan rossz. Ülj le. Mutattam meg rajta. Először üt. Az egész jövő hetet. Hiába dobod a földön. Biztos? Hallod, itt egy papír zsepi. Az orrodat töröd meg, mert... Zavar, Balázs. Igen. Ez az már. Hárma. Kemény talaj van. Ne hagyj meg dobni. Lehet szöges. Balázs, nincs meg ijedni. Nagy. Fight! Már megy is, ez az, megy is. Ez az. Ah, szép volt. Így van. Ez igen. Ez mi? Ez szép volt. Ugye rá fog menni. Ez, itt a kis ujjából ráztam volna. Szép volt a Gyula. És fordíts, szépen. Fordíts! Most a másik oldalra. Ráröltesz egyikre és hirtelen csinálod a másikra. Yes. Gyerünk Balázs, szedd ki belőle a fejedet. Gyere ki belőle, told el magadról. Azaz, nagyon jó. Erről van szó. Gyerünk, forgasd a hátára. Ja, fogd már. Itt van nálam. Kell? Ez az, tarts szépen lent, tartsad. Gyerünk Balázs, gyere ki belőle. Fordíts le, és Mász közel hozzá a csípővel. Gyere Balázs, mász közel hozzá a Csak nyugodt csípővel. legyél. Nyugodtan. Hozd közel hozzá a csípőt. Csak vizet ad. Erik, adjál vizet létször Liluna? Ne. Siessünk már. Jó, ne kapkodjál, nyugodj. Ugyanaz. Még a kadlán sincs a Menjél már rá, ne fejlődő. aludjál el! Miért tartol el? Balázs, maradj rajta. Forgasd rá! Tedd ki a kezedet, fejedet. Tedd ki a kezedet. Ez az! Hát ezt én most nem is láttam. Nem fél el Liluna. Tedd ki belőle, karold át a fejét, Ja. hozd ki a kezedet. Told ki a válladat, azaz, told ki a válladat. Lemaradtam valamiről. Szabályváltozásokra. Figyelj Balázs, gyomron fog rúgni az elején. Ne hagyd, hogy gyomron rúgjon. Ugyanez! Ne hagyd. Úgy van, és ott is vagy rajta! Így van! Ez be van fogva, ha jó. Apa, ad. Várjál, türelem. Idő van. Addig is szabadon van. Apa, kész?
Nem. Mondom, apa, nem Lili. Már adom. Adom.